Kérdezzétek meg a ChatGPT-t, hogy ki vagyok én. Sziasztok! Itten csak egy új szempont vagyok, és újras vagyok, és hát Nézzük nekem, játszok egy játékkal. Jó, szerintem az játék most kezdeni, és hát majd csak egy új szempont vagyok. Melonsz játékot. Minden. YouTuber vagy, a csatornádban a baromgyerek, nem tudom. Na nézzük. Nézzük. Szeretényes, a így 9 fokos. Nem. Nagyon szeret videót, mindezni sztorikat, nem. Nem szerintem, hogy nekem van olyan. És mindegy, elkezdett mindegyik hibás. Hány éves vagy? 9? Jó. Ezt nem volt elég. Mindegy. Játszunk. De Town City Explore. Tökéletes. Az a lényeg, hogy elhagytak a szüleid, és meg kell csinálnod, be kell valamit. Nézzük. Nem tudom, hogy mondjam. Tessék, children. A vizes palack. Újjas vagyok. Mindegy. Tettem elnézést azért is. Nem tudom, valaki. Rajtam is. A nevem is egy. Lakában mindenkinek, és én éppen a szikát. Szeretek angolul. Itt van. A gyerekek miatt is érdemes Vissza. a jó Vissza a nevem. székely Robloxban. Értem, Viktor, úgy hangzik, mint hogy meg... Itt a nevem. Szia. Viktor, ez is olyan durva része. Ez biztos, hogy van, hogy nem így bedölt. Na, figyelj, készít az a vicc. Hát arra azt mondom, hogy egyik sokat nem ért élőlőn. Mesterség is nem ért. Jelentkezek. Nem. Még jelentkezek akkor. Ja, a pillanat. Na, itt vagyok, kivittem közben. Na, oké. És nézzük át. Cuccokat, mindent. Tudom, új vagyok. Hát, nem vagyok annyira. Tudom.
Én belenevettek. Van egy tesóm, ugye vizes palack személyében. Ott van az, nem rekorder. Ó! Júj, a kámba! Magyar sulinkba jár. Sulinkba jár. Ez így sok. Ez igen. Ez így közben. Én szerettem volna. Csak egy hőszenfan voltam. Sziasztok!